Körös körül ifjúsági fesztivál július 28-ától 30-áig. Póstelek, Békés Csaba. Neo, Supernem, Tesco Disco, Esti Kornél és még sokan mások. 3 nap, 2 színpad, 40 fellépő. Gyere el és légy önmagad! Bővebb info www.körf.hu. Körf, hogy jössz! A rendezvény hivatalos rádiója a Rádió 1. Ez még mindig a Csabai Mozaik, a 88.9 Rádió 1 hetente jelentkező magazinműsora. Idén első alkalommal rendezik meg a Körös körül ifjúsági fesztivált. A stúdiónkban köszönhetem a 2 főszervezőt, Szombathelyi Dávidot és Dohányos Lászlót. Sziasztok, fiúk! Honnan jött az ötlet? A szervezőkkel mi is a békés csabai fiatalságból származunk korilag, és hiányát éreztük egy ilyen rendezvénynek. Környéken nincsen ilyen könnyű zenei fesztivál. Baráti körünk, meg én is járunk az egész országban más zenei fesztiválokra, és szerettük volna, hogy Békés Csabának is legyen egy ilyen saját rendezvénye, és úgy gondoltuk, hogy csinálunk egyet. Megkerestük ezzel a Békés Csabai önkormányzatot, aki összehívott egy gyűlést, és ott egyesült ez a szervezőcsapat a végleges formájára. És azóta pedig együtt dolgozunk többen, és a Békés Csabai önkormányzat támogat minket. És még emellé a Pósteleki Turisztikai Kft., aki a háttérben dolgozik. Rajta keresztül szerveződik a fesztivál. Mi a fesztivál célja? Egy olyan fesztivált szeretnénk létrehozni, ami nem kimondottan arról szól, hogy a legnagyobb profitot megtermelni, hanem arról, hogy fiatalok egy diákbarát rendezvényen tudjanak szórakozni. Ehhez az árakat is úgy szabtuk meg, hogy szerintünk teljesen korrektek. Ez a belépő árakra is vonatkozik, meg a helyszínen a ital, étel árak. Lesz egy elektronikus sátor és egy élőzenei színpad is, így minden zenekedvelői megtalálják majd a számukra kedves műfajokat. A fesztivál célja végülis az, hogy fiataloknak rendezünk egy igényes fesztivált, egy könnyű zenei fesztivált, amin megtalálja mindenki a saját zenei érdeklődési körét, mint élőzenében, mint könnyű zenében és elektronikus zene is meg fog jelenni a fesztiválon. Reméljük azt, hogy nagyon sok fiatal fog eljönni erre a rendezvényre, pont emiatt, mert elég sokrétű ez a rendezvény. Az, hogy ezt hogy raktuk össze ezt a rendezvényt, és miért nincs támogató, tehát próbáltuk azt megvalósítani, hogy a rendezvényen, amikor belép a kapuna a fiatal, akkor ne azzal kezdődjön az egész, hogy 3 hostesslány ott van, és egyből nyomja a kezébe a szóróanyagot, vagy nagyobb molinók, logók megjelenjenek ezen a rendezvényen, hanem tényleg önmagáért és saját kefteléséből jöjjön el a fiatal, hogy jól érezze magát, és tényleg tudja önmagát adni. Ne az legyen, hogy azt nézi a fiatal, hogy a másikon milyen ruha van, ki vagyok, mi megy, tényleg érezze jól magát. Mikor lesz a fesztivál? A fesztivál az július végén, 28-ától 30-áig fog tartani. Ez 3 éjszakás lesz. 28-án délben lesz a kapunyitás, amikor is be lehet jönni, és a saját sátraitokat fel lehet állítani. A fesztivál folyamán sátorozás az ingyenes. Szeretnénk arra buzdítani mindenkit, hogy ne csak napi eggyel jöjjön ki, hanem sátorral jelenjen meg. Így ott legyen egész nap, és a napközbeni programokban is aktívan részt tudjon venni. Hiszen az igazi fesztivál feeling az abból adódik, hogy sátrozással, szállással jártok el magatokat. A fesztivál Pósteleken lesz Békés Csaba és Gyula között. Póstelekről annyit kell tudni, hogy egy felújított, nagyon szép környezetet alakított ki a Pósteleki Turisztikai Kft., és érdemes fesztivál idején túl is kijárni, mert nagyon kellemes főzési, akár kirándulási lehetőségek vannak a területen. Az, hogy mikor lesz július végén, július 28, 29, 30-án, ez 3 éjszaka, és a hozzátartozó napközbeni programokat sem feledjük el. Milyen zenekarok és stílusok lesznek? A programlistát próbáltuk úgy alakítani, hogy minél szélesebb körben jelenjenek meg a stílusok. Az élőzenei színpadon megtalálhatóak környékbeli amatőr zenekarok is, akik közül kiválogattuk a legtehetségesebbeket érzéseink szerint. Ők nagyrészt saját számokat játszanak, de sokan feldolgozást is. A nagyobb zenekarok közül megjelenik a Supernem, a Neo, az Esti Kornél és a Tesco Disco. A Tesco Disco az egy DJ páros, akik ilyen populárisabb electro house zenét játszanak. Bármilyen nagy fesztiválon hatalmas bulit szoktak csinálni. Az elektronikus színpadon pedig nagyrészt a történetemű zenék fognak megjelenni, beleértve a drum and bass, a dubstep,
nu jazz. Viszont 4/4-es zenék is megjelennek, mint a electro house, minimal techno. A nagy színpad programjai átlagban délután 4-től hajnal 2-ig fognak tartani. A kis színpad, az elektroszínpad műsora, az pedig délután 4-től reggel 8-ig, szóval non-stop buli várható. A napközbeni programokkal is készülünk, ami annyit jelent, hogy körülbelül 9 órai kezdettel a koncertek elindulásáig különböző vetélkedőszerű, de érdekes és nagyon vicces programokat fogunk kínálni. Mint például az esélykiegyenlítős foci, random tehetségkutatót is szervezünk, aminek keretein belül lelkes vállalkozók a nagy színpadon megmutathatják tehetségüket. Olyan műsorszámmal, amit mi választunk ki a számukra. Lesz körházasságkötés, amit úgy rendezünk meg, hogy több ország házassági szokásait fogjuk megjeleníteni, mint például görög házasság, havai házasság, romalagzi. Tusolás, ottalvás, higiénia, beszéljetek erről egy kicsit. Mint már említettem is, a sátrazási lehetőség ingyenes. Emellett lesz egy kiemelt sátrazási lehetőség a póstereknek a kemping területén, ami plusz költséggel jár, viszont ott biztonsági őrség lesz, külön viszonylag csöndesebb lesz éjszaka, mert messzebb lesz a színpadtól, főzési lehetőség, áram, ott minden biztosítva, de teljesen ingyenesen a fesztivál területén belül lehet sátrazni bárkinek. Az ingyenes sátrazási lehetőségbe természetesen beletartozik a tusolás, WC, teljes higiénia, rendes csempézett tusolók vannak, külön férfi-női. A nagy melegre is tekintettel leszünk, hogyha beáll a 40 fok, akkor vizes hűtésről gondoskodunk egész nap folyamán. Hogyan lehet kijutni a fesztiválra? A fesztivál területére busszal is ki lehet jutni, ami az állomástól fog indulni végig a városon keresztül, és betér a Lencsésire, és úgy fog kimenni a fesztivál területére, amit jobban preferálunk, mint az autót, mert nincs akkora parkolási lehetőség, hogy több száz autót el tudjunk helyezni, viszont busz elég sűrűn fog járni, és érdemes lesz inkább azzal kijönni, mint hogy autóba ülni. Főleg amiatt, hogyha valaki inni próbál vezetés előtt, akkor igen kellemetlen meglepetésekben lehet része, úgyhogy mindenkinek ajánljuk a buszos történetet. Ráadásul buszon kellemes fesztivál hangulatú zene fog szólni, és nagyon jó lesz a társaság. Tökéletesen rá lehet hangolódni útközben a fesztivál feelingre. Hol lehet jegyet venni? Békés Csabán, Turinform irodában lehet kapni a jegyet, amely a Szent István téren a polgármesteri hivatal és az evangélikus nagy templom között található. Milyen visszajelzések vannak a fesztiválról? A fesztiválról az interneten és a személyes megkeresésekben igen pozitív visszajelzések vannak. Nagyon sok kommentet kapunk, nagyon sok támogatást kapunk, mind interneten és mind személyesen is, személyes megkeresése is. A városban csináltunk egy közvéleménykutatást egy riport keretében, és elég sokan tudtak róla, sőt, nagyon sokan tudtak róla. Nagyon jó dolgokat mondtak, és biztosítottak a fiatalok arról, hogy kijönnek. Reményeim szerint nagyon sokan leszünk kint a fesztiválon. A Békés Csabai Önkormányzat szeretne afelé nyitni, hogy a Békés Csaba fiatal megtartó képességét növelje. Ennek úgy érezzük nem az első, viszont az egyik legfontosabb lépcsője lehet ez a fesztivál. Mivel, hogyha fesztiválra rengetegen kijöttek, és nagyon jól sikerül, akkor ez több éves hagyomány lehet belőle, és akár Békés Csaba is nagy diákfesztivál város lehet. Bővebb információt a www.curve.hu-n találtok, plusz a Facebook oldalunkon.